Megjelent az iOS 18 Beta 2, valamint az Apple bejelentette, hogy 2024-ben ez a 3 iPhone funkció nem fog megérkezni egyik Európai Uniós országba sem. A mai videót az iPhoneMagyarország.hu támogatta. Hogyha kerestek egy ütésállótokot, ez a 2 választás nektek van. Ez az Apollo 333, 3 méteres ütésállóság, 3 faktoros védelem, illetve 3 év garancia. Ez pedig az Apollo Hex, amiben egy különleges ilyen hexagonok vannak, aminek köszönhetően kiválóan elnyeri az ütésnek az energiáját, polikarbonát hátlap, illetve szilikon belsővel tudod védeni a telefonodat. Mindenféleképpen csekkoljátok, mind a 2-ben extrém erős mágnesek vannak, hogy mindenfajta MagSafe-es kiegészítőhez csatlakoztatni tudjátok a telefonotokat. Ez a 2 termék az iPhoneMagyarország.hu-n az Apple Pie 20 kuponkóddal most 20% kedvezménnyel elérhető a következő 24 órában, úgyhogy nem maradjatok le. Apollo 333, illetve Apollo Hex az iPhoneMagyarország.hu-n. Egyszerűen felforra a vérem attól, hogy az Európai Unió már megint beleszólt az Apple-nek a dolgába. És köszönhetően annak, hogy van ez a Digital Markets Act, nem fog megérkezni az iPhone-okra az Európai Unióban 2024-ben az Apple intelligencia, a SharePlay, illetve az iPhone tükrözés. Kezdjük egyből az Apple intelligenciával. Az Apple intelligencia ugye a mesterséges intelligencia, ami be lett építve az iOS 18-as operációs rendszerrel, az iPhone 15 Pro-ba és 15 Pro Max-ba. És igen, majd valószínűleg meg fog érkezni 2025-ben, de most szeptemberben, amikor megjelenik a végleges iOS 18, akkor nem lesz benne nekünk Európai Uniós lakóknak, ugyanis az Európai Unió ezt nem szeretné, vagy valami olyan problémát talált az Apple-lel már megint, ami miatt ezt így szabályozni szeretnék. Nem tudom egyszerűen feldolgozni azt, hogy egy kormány miért akar beleszólni egy magáncégnek a dolgába. Egy olyan magáncégnek, aki nem is ezen a kontinensen van, hanem Amerikában, és mi köze van ahhoz, hogy hogyan és miként csinálja a dolgait. Hogyha az Apple gyárt egy terméket, amit a vásárlók jónak minősítenek, akkor azt a terméket meg fogják vásárolni. Hogyha nem tartják jó terméknek, akkor nem fogják megvásárolni. És ez ennyire egyszerű. Nem kell szabályozni az Apple-t, nem kell szabályozni a döntéseket. Az egyik legbiztonságosabb rendszer az Apple-nél van, az iPhone-ok az egyik legbiztonságosabb telefon a piacon, és az Európai Uniónak ez valamiért nem tetszik. Még az Apple sem tudja azt, hogy milyen fajta kérések történnek az Apple intelligenciával, azonban az Európai Uniónak ez nem elég transzparens, így probléma van ezzel a Digital Markets Act-tel. Nem szeretnék semmiféleképpen politizálni, és nem akarok ebbre így rámenni a csatornán, hogy Európai Unió így, Európai Unió úgy. Én csak a felhasználói szemmel látom azt, hogy ez a Digital Markets Act egyelőre nem működik nekünk felhasználóknak. És el is mondom, hogy miért. Az egyik példa az a harmadik fél által gyártott alkalmazásboltok. Az amerikai App Store-ban, hogyha letöltjük a Delta nevezetű alkalmazást, akkor ingyenesen le tudjuk tölteni. Az Európai Unióban ez az alkalmazás nem került be az App Store-ba, hanem csak egy harmadik fél által gyártott AltStore nevezetű alkalmazás piacon elérhető, amiért éves szinten 2 eurót kell fizetni. Nem sok az a 2 euró, de fizetős lett egy ingyenes alkalmazás, köszönhetően a Digital Markets Act-nek. A másik dolog, szerencsénk volt azzal, hogy az iPhone-ok kaptak USB-C csatlakozót. Azonban ez az innovációt le tudja lassítani, mert most minden egyes telefonnak USB-C-snek kell lennie. Ez most rendben van, de 5 év múlva, 10 év múlva, amikor már lesz egy jobb csatlakozó, mint az USB-C, akkor is az Európai Unió meg fogja követelni, hogy USB-C csatlakozó legyen, mert hogy ez az egységes rendszer. Nem tudom, nem értem, nem hiszem, hogy akkor már ezzel foglalkozni fognak, és ez annak ellenére, hogy lehet, hogy az Apple még nem hozta volna el nekünk, de lehet, hogy 2 éven belül egy olyan csatlakozót kapunk, ami sokkal jobb az USB-C-nél, vagy mondjuk egy csatlakozó nélküli iPhone-t kapunk, ami lehet, hogy bizonyos más indokok miatt lett volna sokkal jobb. Egyelőre a helyzet a következő. Nem érkeznek meg kulcsfontosságú funkciók az iPhone-jainkba, köszönhetően ennek a Digital Markets Act-nek, valamint ahogy látom, drágább lett az ingyenes alkalmazás, ugyanis most már nem ingyenes. Tehát az Európai Unió regulációja nem úgy működik,
ahogy azt tervezték, és ennek a levét mi isszuk meg. Szóval nincsen Apple intelligencia, nincsen SharePlay. Mi az a SharePlay? A SharePlay az, hogyha mondjuk FaceTime-on vagy, és szeretnéd megosztani az iPhone-nak a kijelzőjét, akkor azt az iOS 18-ra már meg tudod tenni. És nem csak, hogy megosztani, de akivel megosztod, az hozzáfér a te kijelződhöz, és igazából tud lapozni, ugyanúgy, mint a Mac-en is meg lehet osztani a kijelzőt, és be tudsz nyúlni másnak a gépébe, és meg tudod javítani. Ez anyukáknak, apukáknak, nagypapáknak, nagymamáknak nagyon nagy segítség lehet, hogyha mondjuk te vagy az, te, aki mindig megjavítja otthon a telefonokat, hogy most már távjavítást is tudnád csinálni. Hát most már nem. Úgyhogy ez ennyire egyszerű, SharePlay nem érkezik, illetve az iPhone tükrözése sem, ami a macOS Sequoia-nak az egyik legjobb funkciója, méghozzá az, hogy a telefonod lezárva van a táskádba vagy a másik szobába, nem kell oda menned és megnézned és feloldanod és úgy használnod, hanem kinyitod szépen a MacBookodat, vagy mondjuk az iMac-edet, vagy bármit, és ott tudod tükrözni a telefonodat, anélkül, hogy elővennéd, és tudod irányítani a telefont, és be tudsz lépni az alkalmazásokba, és mindent tudsz csinálni a számítógépeden, anélkül, hogy elő kellett volna venned a telefonodat. Na, ez a funkció sem fog érkezni, tehát a macOS Sequoia-t is megnyomorították ezzel, hogy ez a funkció nincsen benne. Dühítő, de majd meglátjuk, hogy miként fogják ezt az egészet így regulálni, hogy hogyan és miként rangsorolja be ezeket a funkciókat. Az Apple lehet, hogy úgy fog történni, hogy igazából csak a régiót kell állítani a telefonodon. Például, ahogy látjátok, ez egy iPhone 14 Pro Max amerikai régióra van állítva, így az Apple News-t azt elérem. De hogyha átállítom magyar régióra, akkor az Apple News az eltűnik. Lehet, hogy a régióra lesz állítva az Apple intelligencia, de az is lehet, hogy az iCloud accountodhoz lesz kötve, ami azt jelenti, hogy hogyha magyar bankkártya van hozzáadva az iCloudodhoz, akkor nem fog működni. Hogyha más bankkártya, külföldi accountod van, akkor működni fog, illetve Európai Unión kívüli accountod van, akkor működni fog. Ezek mind kérdőjelek, a további bétákban majd valószínűleg megkapjuk erre a választ. Na de akkor beszéljünk most erről az iOS 18 Beta 2-ről. Apróbb változások történtek, amit szeretnék is bemutatni nektek. Az első leglátványosabb az, hogy ugye itt vannak a sötét módban az alkalmazások. A Beta 1-ben az App Store-nak az ikonja az nem volt jó, ezt most már az Apple javította. Mindemellett apróságok történtek, nagy dolgokra nem lehet számítani. Hogyha belépünk ide a szerkesztésbe, akkor láthatjuk azt, hogy itt van az automatikus, itt van a sötét mód, a világos mód, illetve ez a színes mód, amit már bemutattam nektek korábbi videókban, de most már van egy olyan funkció itt ezzel a kis napocskával, hogy a háttérképet is tudjuk változtatni világosról sötétre, hogyha szeretnénk, tehát hogy amikor a sötét alkalmazásokat szeretnénk világos háttérrel, akkor ezt meg tudjuk tenni ennek a gombnak a segítségével. Továbbá, apróság szintén, hogyha bemegyünk a jelszavak alkalmazásba, akkor ide alulra került egy kis plusz gomb, amivel hozzá tudunk adni egy új jelszót. Tehát, hogyha valahol máshol kreáltál egy jelszót, és szeretnéd elmenteni, akkor ennek a plusz gombnak a segítségével ezt most már meg tudod tenni. Továbbá, hogyha lehúzzuk a Control Centert, a Control Centernek az irányíthatósága is sokkal jobb lett, tehát most már, hogyha szeretnék valamit átállítani nagyról kicsire, vagy kicsiről nagyra, akkor az sokkal jobban működik. Korábban össze-vissza ugrált, ugye Beta 1 ez még nagyon-nagyon instabil, úgyhogy nem is volt meglepetés. Viszont ami újdonság az, hogy itt erre a bekapcsoló gombra, hogyha korábban rányomtál, akkor egyből ki akarta kapcsolni a telefont. Most, hogyha hozzáérsz, akkor nem történik semmi, és ez azért van, mert csomóan véletlen hozzáértek, és telefon majdnem kikapcsolt. Most már így hosszan rá kell nyomni, hogy valami történjen. Szerintem ez nagyon-nagyon hasznos kis frissítés. Továbbá, hogyha bemegyünk a beállításokba megkeressük az üzenetek alkalmazást, menjünk rá ide a Messages alkalmazásra, és hogyha Amerikában lennénk, akkor 2 dolgot látnánk. Itt az MMS fölött lenne egy RCS. Most már az Apple engedélyezte a Beta 2-ben az RCS funkciót, ami azt jelenti, hogy ha androidos telefonokkal akarunk üzenetezni, akkor már látni fogjuk az SMS-ben is, hogy megérkezett nekik, elolvasták, stb. Illetve jobb minőségű képeket, videókat tudunk küldeni nekik, mint korábban, tehát most már nem az MMS-sel megy át, hanem az RCS-sel. Továbbá Amerikában szintén megérkezett a műholdas iMessage, aminek itt alul kéne lenni egy demónak, de mivel Európában vagyok, ezért ez nem jelenik meg. De ezt valahogy úgy kell elképzelni, mint hogyha bementek ide az SOS-be,
akkor itt alul is látok egy ilyen demót. De mivel Magyarországon vagyunk, Magyarországon a műholdas kapcsolat sem működik az iPhone-okkal, de Spanyolországban voltam, tudtam csinálni nektek egy kis screen recordingot, hogy hogyan és miként néz ki ez az SOS, meg kell nézni a műholdat, és akkor tudsz küldeni egy üzenetet. Na ugye az üzenetekben most már Amerikában, hogyha nincsen térerőd, nincsen wifi-d, akkor az iMessage még ugyanúgy működni fog műholdon keresztül, tehát bárhonnan tudsz üzenetet küldeni a világon, illetve a Find My-t is fel tudod frissíteni, tehát hogyha hajótörés szenvedsz, és a telefonod még él, akkor gyakorlatilag megmenekültél, mert tudsz küldeni műholddal üzenetet, hogy hol vagy. Az iOS 18 beta egy meglepően gyors volt és fluid volt, a beta 2-ben is ugyanezt látom. Igazából az aksival nem tudok nektek sokat elmondani, a beta 1-ben nagyon-nagyon rossz volt az aksi, a beta 2-ben remélem javulni fog, ezt majd a beta 3 bemutatóban elmondom, hogy milyen volt a beta 2-nek az aksia, és akkor átrágjuk itt a dolgokat. Továbbá szerettem volna megjegyezni, hogy mindenféleképpen töltsétek le a Final Cut kamerát, ugyanis ez egy professzionális kamera az Apple-től, ami hát nagyon-nagyon menő. Tudjátok, ez egy professzionális kamera, lehet, hogy csinálok erről egy külön videót inkább, most nem is megyek bele a részletekbe, de nézzétek meg ezt az alkalmazást, ingyenesen lehet tölteni, és egy profi kamera lesz a telefonotokon, ami, hogyha iPad-ed van, akkor mindenféleképpen hasznos tud lenni. Fiúk és lányok, ez volt a mai videó. Ne felejtsétek el Apollo 333 és Apollo Hex. Amúgy azért 333, mert 3 éves garancia, 3 faktoros védelem, azaz polikarbonát hátlap, kameravédő és extra vastag légbuborékok a sarkokban, illetve 3 méteres ütésállóság, ez az Apollo 333, mindenféleképpen csekkoljátok az iPhoneMayorország.hu most 20% kedvezménnyel, továbbá az Apollo Hex, ez 2 ilyen polikarbonátlap, illetve belső szilikonból áll össze, így szét is lehet szedni a tokot, rugalmas, de mégis nagyon-nagyon merev a tok, ennek köszönhetően mindenfajta eséstől nagyon-nagyon jól megvédi a telefonodat, és a mágnesek brutál erősek. Apple Pie 20 a kuponkód, 20% kedvezmény, iPhoneMayorország.hu.